következőkben a tetőfólia helyes fektetését szeretnénk bemutatni. A fólia méretének meghatározása után egy egyszerű késsel el tudjuk vágni a tetőfóliánkat, fóliával párhuzamosan. A tetőfólia fektetésénél nagyon-nagyon fontos szempont, hogy a felhelyezett cseppentőlemez síkja fölött körülbelül 1-1,5 cm-rel helyezzük el a fóliánkat, hogy a későbbiekben a nap és az UV ne tudja érni a fóliánkat, ezáltal ugye nem fog elégni a tetőfóliánk. A tetőfóliánk felrögzítését a tetőfelületre úgy végezzük, hogy a tetőnek a szarufáin a tetőfóliát tűzőkalapáccsal, tűzőkapoccsal rögzítjük, fixáljuk addig, amíg az ellenléc lécezés rá nem kerül a tetőhéjazatunkra. A tetőfóliánk lerögzítése után eltávolítjuk a tetőfóliánk alsó részéről a ragasztóvédőszalagot, leragasztjuk a cseppentőlemezhez, és ezáltal kialakítjuk a szélzáró tetőhéjazatunkat. A védőfóliának az eltávolításával lesimítjuk a cseppentőlemezünkre a fóliát, leragasztjuk, és ezáltal létrejön egy tökéletesen ragasztott kapcsolat, ami a szélzárást biztosítani fogja. A tetőfóliák jól látható módon el vannak látva átfedést segítő perforált vonalakkal, amelyek segítik a tetőfedő munkáját abban, hogy a megfelelő átfedést ki tudják alakítani a tetőfóliánál. A ragasztó nélküli tetőfóliáknál 10, 15 és 20 cm-enként be van vonalkázva a fólia. Ez ugye, mivel nem ragasztós a fólia, itt a fóliatoldással adjuk meg hajlásszöghöz mérten a megfelelő átfedési távolságot. A ragasztócsíkos tetőfóliáknál egyetlen egy segédvonal van. Ez az egy segédvonal azt biztosítja, hogy a fólián lévő ragasztócsíkok egymással találkoznak, és ezzel adják meg a tökéletes víz- és szélzárást. Együttesen mindkét fóliáról egyszerre távolítjuk el